Figyelem! Következő műsorunk megtekintésére 18 éven felülieknek gyermekfelügyelete mellett ajánlott. Csökken a forint értéke, felrobbantottak egy kecskét egy majom miatt, megevett Orbán Viktor egy szelet sajtot. Ennyi is lett volna már a hír. Köszönjük szépen, Petra, nagyon ügyes volt. Köszönöm. Jézusom, itt mi történik a híradóba? Jézusom, te is össze-vissza. Hova kerültünk, Jézusom, valami erdő? Majd amikor én... Ez valami pókos hely. Jézusom! Öljük meg! Istenem, hova kerültünk mi? Itt egy falusi is. Hol? Segítség, eltévedtem el. A pókot! Ölöm. Megvan. Menjünk tovább. Merre? Erre, utánam, gyere. Beleragadtam a pókhálóba. Hát azt látom. Pókháló. Kiszabadítottalak. És itt mi van? És semmi sincs. De, semmi nincs. Várjál, üssük ki. Egy igazi habkudzi. Habkudzi. Ez lemossa a szép kis pókhálókat. Nézd már, itt van egy ajtó, gyere. Hol? Arany, gyémánt, össze-vissza, mindenhol. Nézd már, Petra. Végre nem kell össze-vissza híradózni. Üssük ki őket gyorsan, szedjük föl. Nem kell híradózni, állandóan csak a hülyes tálk, meg ilyesmi. Mert gazdagok leszünk, Petra. Menjünk el, házat vásárolni. Menjünk el. Jó napot kívánok, házakat szeretnénk vásárolni. Nézzük, milyenek vannak. Tetszik. Ez gyönyörű. Ez itt. Hát ez tényleg jól néz ki. Meg is vesszük. Hát van rá pénzünk. És csak 2 gyémántblokk. Hát annyi simán van. Van 4-ünk. Adjunk neki egy gyémántblokkot. Uram! Akkor azt a házat kérjük szépen. Azt ott látja. Azt ott a képen. Ember, adom. Köszönjük szépen. Köszönjük. Itt a ház. Jó, milyen gyönyörű. Menjünk befele. Oké. Menjünk. Hát ez gyönyörű. Én már otthon érzem magamat. Hát én is teljesen otthon érzem magamat. Nézzük meg a házat. És milyen szép a kilátás, meg minden. Sok lépcső van. Jézusom. Azt a úriát. Nézzük meg a fürdőszobát, gyere. Mekkora fürdőszoba, aztán... Mekkora fürdőkád. Igen. Na, ez király. Ez inkább medence. És nézd a kilátást. A fürdőszobából. Milyen szépek a csillagok. És kiverted az ablakot már is egyből. Rendben van, okos vagy. Jaj, de szép, úristen. Már esteledik, menjünk aludni. Fölmegyek. Petra már el is aludt. Az álomszuszék. Kicsit taknyos.